Sziasztok és üdv újra itt a csatornán, ahol környezetvédelemről, fenntarthatóságról és zero waste életmódról osztok meg videókat heti rendszerességgel. Ahogy a legutóbbi videóban ígértem, ez alkalommal 100 tippet fogok megosztani azzal kapcsolatban, hogy hogyan menthetjük meg a Földet egyszerű emberként. Fontos, hogy nem szeretnék lelkiismeret furdalást kelteni senkiben sem ezzel a videóval, úgyhogy ne érezd magad rosszul, hogyha nem csinálod vagy nem fogod csinálni a jövőben mind a 100 dolgot, amit fel fogok sorolni ebben a videóban. Aztán azért szerettem volna elkészíteni ezt a videót, hogy legyen lehetőségetek egyetlen tartalmon belül válogatni azok közül, amiket esetleg szeretnétek vagy meg tudnátok csinálni a jövőben környezetvédelemmel kapcsolatban. A videó leírásában találtok linkeket, amik a különböző témákhoz kapcsolódnak, amiket ebben a videóban fogunk érinteni. Úgyhogy ha esetleg van valamilyen tipp, ami megtetszik neked, akkor irány a videó leírása, és ott találsz különböző forrásokat és még több linket ehhez kapcsolódóan. Mielőtt belevágnánk a videó sűrűjébe, szeretném megköszönni az iTrend Store-nak, hogy támogatták ennek a videónak a létrejöttét. A későbbiek során fogok róluk bővebben is beszélni, de addig is csapjunk a lecsóba. Első, vásárolj kevesebbet. A szeméttermelés egyik legfőbb okozója a túlfogyasztás. Már azzal is rengeteget teszünk, ha kevesebbet vásárolunk. Második, ha viszont tényleg szükségünk van valamire, akkor elsősorban támogassunk hazai vállalkozásokat, melyek termékeit nem terheli a transportálás által keletkező CO2. Harmadik, fogyassz idényi, helyi gyümölcsöt és zöldséget. Negyedik, vásárolj használtan, másodkézből vásárolni olyan, mintha leemelnénk egy darabot a szemétkupac tetejéről. Ötödik, kerüld a nejlonzacskók használatát, vásárolj pucértermékeket. 6. Vagy használj vászonszütyőket, amiket mosás után újra és újra fel tudsz használni. 7. Ha van lehetőséged csomagolt termékek helyett, válaszd a kimérős portékákat. 8. Nejlontáska helyett vigyél magaddal bevásárló táskát vagy kosarat. 9. Válasz olyan csomagolású termékeket, amik könnyedén újrahasznosíthatóak, mint például a papír, a fém, az üveg és a műanyagok egyes fajtái. 10. Lehetőségedhez mérten gyűjts szelektíven a szemetet, laposra taposva. 11. Az üvegeket újra is tudod használni, például száraz alapanyagok tárolására. 12. A növényi hulladékot komposztált kültéri vagy beltéri komposztálóban. 13. Ha erre nincsen lehetőséged, használd a ShareWaste applikációt, hát ha találsz a környékeden valakit, aki befogadja a komposztodat. 14. Gyűjtsd külön a növényi hulladék egy részét és készíts belőle zöldség alaplevet. 15. A használt olajat gyűjtsd össze és add le például a MOL kutaknál, ahol bioüzemanyag készülhet belőle. 16. Használd újra a kávézaccot például bőrradír készítéséhez. 17. Filteres tea helyett fogyassz kimérőset. 18. Ha megválnál egy ruhától, bútortól vagy használható elektronikai cikktől, ne dobd ki, hanem add el vagy ajándékozd oda másoknak, akik még hasznát vehetik. 19. Mielőtt kidobsz egy elhasználódott eszközt, próbáld meg megjavítani, vagy keresd neki egy új funkciót, én például a régi törülközömből takarító rongyokat vartam. 20. Válasz újra tölthető tollat eldobható helyett. 21. Vagy használj fa ceruzát. 22. Spirálos füzet helyett válasz spirál nélkülit, amit használat után újra hasznosíthatsz. 23. Még szuperebb, ha eleve olyan füzetet választasz, ami újrahasznosított papírból készült. 24. Szükséged van egy új telefontokra? Válaszd lebomló telefontokot! Még egyszer nagyon köszönjük az iTrend Store-nak, hogy támogatták ennek a videónak a létrejöttét. Egy korábbi videónkban már bemutattuk az iTrend lebomló telefontokjait, amiket környezetbarát csomagolásban értékesítenek, és minden egyes eladott tok után ültetnek egy fát a One Tree Planted szervezet segítségével. Az egyedileg tervezett mintákat környezetbarát festékkel nyomtatják a búzából és más lebomló alapanyagokból készülő telefontokokra. Nem csak, hogy gyönyörűek, még védik is a telefont, mi már több mint fél éve használjuk őket, és teljesen meg vagyunk velük elégedve. Többféle telefontípusra elérhetőek különböző mintákkal és színekkel, egyedileg tervezheted meg a saját elképzelésed szerint, és miután már nincs rá szükséged, egyszerűen csak helyezd a kerti komposztálódba. Keresd az iTrend Store linkjét a videó leírásában. 25. Ültess magadnak növényeket a kertedbe vagy a balkonodra. A saját gyümölcs, zöldség vagy fűszer mindig finomabb és környezetkímélőbb. 26. Készíts saját komposztteát a növényeidnek tápoldat helyett. 27. Használj szilárd szappan tusfürdő helyett. 28. Vagy vegyél kimérős tusfürdőt.
29. Hagyományos sampon helyett próbáld ki a szilárd sampont, vagy ahogy én hívom, samponszappant. 30. Vagy tegyél egy kísérletet néhány samponmentes technikával, amit úgy hívnak no poo. 31. Eldobható borotva helyett készíts magadnak cukorgyantát, vagy szerezd be cserélhető pengés biztonsági borotvát. 32. Borotva hab helyett használj szappant és borotválkozó ecsetet. 33. Műanyag fogkefe helyett válasz bambusz vagy bükfa fogkefét, melyet a sörték eltávolítása után komposztálhatsz. 34. Nem jött be a saját készítésű fogkrém? 35. Próbáld ki a fogtablettát. 36. Használj vattakorong helyett mosható textilkorongot. 37. Micellás víz helyett próbáld ki a mandulaolajat sminklemosógyanánt. 38. Készíts házilag saját dezodort. 39. Vagy válasz környezet és bőrbarát bolti verziót. 40. Ne használj műanyag fültisztító pálcikát, mondj le róla, vagy keresd lebomló bambusz verziót. 41. Ha fürdőzni szeretnél, válasz csomagolásmentes fürdőbombát. 42. Petróleumból készülő gyertya helyett használj természetes szója, repce vagy méhviasz gyertyát. 43. Pártpalackos ásványvíz helyett használj vízszűrőkancsót vagy konyhapultba szerelhető vízszűrőt. 44. És persze ne felejtsd otthon a kulacsod. 45. A kávédat fogyaszd el helyben vagy kérd saját pohárba elvitelre. 46. Csomagolj magadnak útravalót újrahasználható szendvicscsomagolóba alufólia vagy folpak helyett. 47. Kérd saját dobozba elvitelre az ebéded. 48. Hulladékmentes nassolnivalóra vágysz út közben? Egyél fagyit! 49. Az ételmaradékokat tárold dobozban és fogyaszd el később, ne vesszenek kárba. 50. Az italodban ne kérj szívószálat. 51. Vagy használj saját fém szívószálat helyette. 52. Vigyél magaddal repoharat a bulizáshoz, így tutira elkerülheted az eldobható sörös poharakat. 53. Autó helyett válaszd a tömegközlekedést. 54. Biciklizd vagy gyalogolj. 55. Messzi úti cél esetén, ha van rá lehetőséged repülő helyett, válaszd a vonatot vagy a buszt. 56. Ha autóval mész valahova, vegyél fel magad mellé egy másik utast is, például az Oscaron keresztül, így megoszthatod másokkal is az utazás környezeti terhét. 57. Használj hagyományos mosószer helyett ikóegget, 58. mosószódát, 59. vagy mosódiót, 60. Öblítő helyett pedig próbáld ki az ecetet. Ha nem szereted az ecet szagát, tehetsz bele pár csepp illóolajat. 61. Szárítsd levegőn a ruháidat szárítógép helyett. 62. Készíts magadnak házi univerzális takarítószert. 63. Műanyag mosogató szivacs helyett próbáld ki a lufatök szivacsot, amit komposztálhatsz, miután elhasználódott. 64. Google helyett válts Ecosia-ra, ami egy ingyenes környezetbarát kereső, minden 45. keresés után ültetnek helyetted egy fát. 65. Online streaming helyett keress elő egy régi DVD-t. 66. Szükséged van egy könyvre, kölcsönöz könyvtárból, kérd kölcsön egy ismerőstől, vagy vedd meg használtan. 67. Ajándékozzatok egymásnak tárgyak helyett élményeket. Egy közös vacsora, színház vagy mozi emléke sokkal többet ér, mint bármilyen tárgy. 68. Ha mégis tárgyi ajándékkal lepnéd meg szeretteidet, csomagold újrahasználható táskába vagy sibori kendőbe őket, amit minden egyes ajándékozáskor újra tudsz használni. 69. Ajándékozz növényt, a növények széndioxidot kötnek meg és oxigént termelnek, ezért fontosak a tiszta levegő szempontjából. 70. Ha valamilyen okból nem szeretnél növényt ajándékozni, vehetsz akár virtuálisan is a Tridomon keresztül. 71. Kerüld a pálmaolajat tartalmazó termékeket. A pálmaolaj tehető felelőssé részben az erdőirtásokért. 72. Egy másik okozója az erdőirtásoknak az ipari állattartás. Ha csökkented az állati eredetű élelmiszerek fogyasztását vagy vegán leszel, nem csak az állatoknak, hanem a környezetnek is jót teszel. 73. Készíts növényi tejet házilag, ami nem csak etikus és környezetbarát, még überfinom is. 74. Ragassz egy cetlit a postaládádra, így nem fogják bedobni hozzád a kéretlen felesleges reklámhirdetéseket. 75. Használj textil zsebkendőt. 76. Vagy újrahasznosított papírból készült zsebkendőt. 77. Mi nők havi szinten rengeteg szemetet termelünk az eldobható menstruációs eszközökkel. Próbálj ki újrahasználható alternatívákat, mint a menstruációs kehely, a mosható betét vagy a menstruációs bugyi. Ezekkel rengeteg pénzt és szemetet takaríthatsz meg, és jóval kényelmesebbek is, mint az eldobható társaik. 78. Hasonló a helyzet az eldobható pelenkákkal. Próbáljatok ki kisbabátokkal mosható pelenkákat. Ma már egyáltalán nem úgy néznek ki a mosható pelenkák, mint a nagyszüleink idejében. Ezeket sokkal könnyebb használni, rengeteg pénzt lehet velük megspórolni, miközben kevesebb szemetet termel a család, na meg persze nagyon cukik is.
79. Tudtad, hogy a nedves törlőkendők is tartalmaznak műanyagot, ezért nem lebomlóak? Használj helyettük benedvesített textilt. 80. Belegondoltál már, mennyi fát vágnak ki WC-papír gyártásáért? Használj újrahasznosított papírból készült WC-papírt. 81. Vagy válts bidére. 82. Gyűjtsd össze az esővizet, amit utána felhasználhatsz a növényeid öntözéséhez. 83. Zárd el a csapot fogmosás közben. 84. És csökkentsd a zuhany alatt töltött percek számát. 85. Használj lebomlósebb tapaszt. 86. Környezetbarát védekezés. Igen, megoldható. Használjatok organikus, fairtrade, vegán óvszert, pesszáriumot vagy mészájsapkát. Persze védekezés terén nem csak a nem kívánt terhesség elkerülése a fontos, hanem a nemi betegségekkel szembeni védekezés is. Így én mindenképpen az elsőt javaslom. 87. Ha dohányzol, semmiképpen se dobd el a csikket. Pusztán egyetlen cigarettacsik akár 1000 liter vizet is képes beszennyezni. 88. Az állattenyésztés támogatása helyett fogadj inkább örökbe menhelyi állatokat. 89. Válts kedvenceddel lebomló kutyakakizsákra. 90. Vagy építs neki kutyakaki komposztálót. 91. Használj elektronikus naptárat papír alapú helyett. 92. Válts takarékos LED izzókra, amik kevesebb áramot fogyasztanak. 93. Használj újratölthető elemet eldobható helyett. 94. Kapcsold le a villanyt, amit nem használsz. 95. És húzd ki a konnektorból az eszközeidet, miután feltöltődtek. 96. Használj környezetbarát összetevőket tartalmazó smink és más kozmetikai termékeket. 97. Válassz lebomló glittert a fesztiválozáshoz. A hagyományos glitterek gyakorlatilag mikroműanyag darabkák, amik borzasztó károkat tudnak okozni, ha a természetbe kerülnek. 98. Szedj szemetet. 99. Az egyéni aktivizmus mellett hallasd a hangod online vagy élő klímatüntetéseken. És a 100. Oszd meg ezt a videót másokkal, hogy még több embert tudj inspirálni a környezettudatos életmódra. Köszönöm, hogy itt voltatok, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogyha szeretnétek a jövőben még több környezettudatos tartalmat látni tőlem, és természetesen nyomjátok meg a kis haranggombot és a feliratkozás mellett, hogyha szeretnétek értesítéseket kapni minden egyes alkalommal, amikor feltöltök egy új videót. Minden bizonnyal voltak dolgok, amiket kihagytam a felsorolásból, ezeket nyugodtan írjátok meg a komment szekcióban, hogyha van bármilyen ötletetek még, ami környezettudatos tevékenység, és amivel hozzájárulhatunk a környezet védelméhez. Ki tudja, lehet, hogy össze fog ebből jönni egy második rész is. Még egyszer köszi, hogy itt voltatok, találkozunk a következő videóban, addig is vigyázzatok magatokra és egymásra, sziasztok! Köszönöm, hogy megnézted a videómat, hogyha szeretnél támogatni, akkor a Patreon oldalamon keresztül közvetlenül is támogathatod a munkánkat. Hello!